Detkikex Kft. Ebben az évben 27. születésnap fog ünnepelni, tehát 27 évesek vagyunk, én gondolom, hogy ilyen nem túl nagy cégnek ez eléggé szép kor. Még fiatalok vagyunk, de már felnőttek, és én úgy gondolom, hogy Magyarországon elég ismert a Detki név. Miért vagyunk detkiek és halmaiugrán vagyunk? Azért vagyunk detkiek, hogy az egyik alapították Detki TS volt, és így kaptunk a nevet, a Detki. Magyarországon mi másodikok vagyunk, akik gyártják kekszet és linzereket. És ezzel dicsékszek is, de azért vagyunk másodikok, hogy 2 kekszgyár van Magyarországon. Nagyon nagy konkurencia van nekünk, de egy ilyen multi konkurencia mellett meg is tudtunk eléggé szép eredményeket elérni. Detkikex Kft. Csak kekszek és linzerek gyártja, pedig édesipar vagyunk, hát nálunk nincs orstya meg cukorka, viszont ezen a területen próbálunk profik lenni. Legjobb termékünk ez mesemézes linzer. Nincs ilyen ember, aki megkóstolt és nem dicsérte volna ezt a terméket. De nagyon sokat gyártjunk mi a háztartási keksz, ami csak Magyarországon ismert termék, de gondolom ezt a terméket nem kell bemutatni. Tavaly megcsináltunk 2 darab funkcionális élelmiszer. A funkcionális az azt jelenti, hogy azon kívül, hogy liszt, cukor és zsír van benne ezekben a termékekben, meg van egy ilyen hatóanyag, amit segít az egészséget, és megpróbáltunk biotermékeket gyártani. A biotermékkel is rögtön elértünk siker, és ezt ebben az évben szeretnék ezt a családot tovább is bővíteni. Hogyan tud magyar cég felvenni verseny a multikkal? Nagyon-nagyon nehezen. Én orosz vagyok, ez biztos mindenki észre is veszi az akcentusomból, és az oroszok egy ilyen nép, aki nem támad, de nagyon jól tud védekezni. Tehát tulajdonképpen nem sok mindent tudjunk megcsinálni ebbe az szituációban, hogy védekezzünk a multikkal szembe, egyre nehezebb. Azért, hogy mindenki tudja, hogy krízisben vagyunk, nagyon komoly árverseny van a piacon, de mi elhatároztunk, ha 27 évet tudtunk gyártani a termékeket, szeretnék én legalább meg 27 évet tovább gyártani, és az Úristen adjon nekünk ehhez az erőt. Nekünk a fő feladatunk volt múlt évben, hogy az összes költségeket felülvizsgáltunk, és megpróbáltunk lecsökkenteni. Ehhez bevezettünk a vállalatirányítási rendszer, a SAP-t, és ez teljesen másképpen segített minket gondolkozni. Meg is volt az eredmény. A tavalyi évben eléggé komoly eredményeket tudtunk elérni. Én úgy gondolom, hogy a mi feladatunk ezen a piacon, hogy továbbá is új, innovatív termékeket fogunk fejleszteni, és nagyon komolyan lecsökkentjük az összes költségeinket. Csak úgy lehet ezen a piacon maradni.